Még egyszer üdvözlök mindenkit, tegyünk úgy, mint ez meg sem történt volna. Ugye az előző streamben tényleg sok minden volt a streamekben. Kitottunk a kelepcéből, ami azt a nagy fehér szobát jelenti. Ja, hát persze, hát kiderült, hogy aki előttünk áll, az nem más, mint Kurashiki Akane az előző játékból. Nem kezdjük újra, hál' Istennek nem. Figyeltem arra, hogy direkt még a nagy ilyen filozofikus beszélgetésnél, ami Akanéval történt az előző streamben, az el legyen menve. Csak kicsit néztem, hogy hol keressem, mert ugye elég sok mentési szlotja van a játéknak, amit nem biztos, hogy ki fogunk használni, aztán hát persze nem kiabálom el, még ki tudja. Mizzumonyó, hogy vagy? Illetve hogy vagytok? In a future not very far from now. Viszont ha nem baj, ezt átugrom, mert mondja, hogy vissza fogunk ugrani a jövőbe. Újra át kell élnünk azt, ami eddig történt, és meglátjuk. Yes. Ja? Lagomorph? Ja, igen, Monyó, ez neked vicces lehet, vagy érdekes. Egy titkos fájlból kiderült, hogy a Zero Junior-t, ergo ezt az ocsmány nyulat, Lagomorphnak becézik, tehát rendesen az a neve ennek az AI-nak. És hogy utána néztem magyar fordítás, hogy mi a jó Istent jelent, mert nem tudtam. Nincs biológiai szaktudásom angolba, nagyon. De igen, ilyen nyúl alakúak, vagy nyúl csoport, valami ilyesmi volt. Hát nekem nem folyik, de egyszerűen pont így kezdés előtt úgy hát ezt nem tudom szebben mondani, úgy eldugított azon, hogy még mindig érzem, hogy így az arc üregemben is van minden. És emiatt van ilyen orrhangom egyébként. Nem száztam meg. Biztos nektek is volt már ilyen, amikor próbáltatok nagyon kínosan pont valami fontos dolog előtt vagy elnyomni egy tüsszentést, ahogy én csináltam, nem lett volna szabad. Vagy pedig hát gyorsan lerendezni az fújási ceremóniát, és aztán ugye ez lesz az eredménye. Na, hát itt pontosan ez történt. De ez a hasonló trükk, gimiben jól jött volna párszor, mikor betegnek kell tettetni magam. Nem, mit csináltam volna itt, nem, egyébként nem. Na, de igen, szóval Lagomorphnak hívják ezt a dögöt, és ő vissza fog minket küldeni a jövőbe. És ezt az AI-t az Akane vezérli. Az a kis csaj, aki az előző játékban kis vöröshajú volt, és szürke szemű, és Akanének, illetve Chunnak hívják még a nevén. Csak ez már mind volt, amiről beszéltek. Ezt a kulcsot amúgy a bokámra köti az öreg asszony, vagy hát Szigmának a bokájára. Azt még kiemelem, mint történés. Nem tudjuk amúgy, hogy mihez kell a kulcs, csak az, hogy majd kelleni fog hozzá. Go. Return you I now her. De akkor inkább nyúlalak. Nekem úgy hoztak ki a fordító, hogy nyúlalakúak, tudod, mint amikor a póknál is nem azt mondod, hogy hát pók, hanem hogy pókszabású. Ja, to be continued, aha. New child destination, na ez az. Milyen mentünk? És ilyenkor, most mentés után, ha azt mondom, hogy return. Mi ez a new flowchart destination? Ez. Vagy. Mert azt mondom, hogy a jövőbe kell mennünk.
Vajon ide jöjjek? Először megpróbálok ide visszaugrani, jó? És ha ugyanazt ismétli csak, akkor átugrunk egy másik idővonalra. Bár érdekes. Na, nézzük csak meg. Ezt így nyugodjunk még egyszer. Looks like you're awake. Ó, felébredtünk. Lol. Mi a fene történt? Hát, ugrottunk végül is. Idáig egyik idővonalon se volt, hogy Sigma kidőlt. Fúj, görög. Egyébként nem rossz a görög, nem azért, csak fú, néha ilyen... Egyébként akkor emiatt van ilyen szavunk is, hogy antropomorf, meg ilyenek. Ott is a morfnak nincs jelentése, de ott is ilyen alakú izéket jelenthet. This is the infirmary. Ja igen, azok közben egy kávét is, milyen meglepő, hogy menjen az élet. Why are we here? Do you know what happened at the AB gate? Kay and I went back to the infirmary, but We waited and waited, and the two of you never returned. Oh, wow. so we went to the warehouse to check on you. We found you passed out in front of the AB rooms. Kay and I hurried back here with you. I looked over at Fi and met her eyes. Do you remember what happened just now? You mean what happened a long time ago? Yeah, you got him pretty good, huh? Yeah, I remember all right. Hey, what are you guys talking about? Ezen az idővonalon a kis srác meggyógyult és nincs megfertőződve. Illetve hát, mint kiderült, igazából mindannyian meg vagyunk fertőzve a vírussal, amit Radical 6-nek hívnak. Fi és Sigma különösen meg lettek fertőződve, és folyamatosan emelt szintű terror alatt tartják őket, és ezért ők ketten tudnak időt ugrani, a többiek viszont nem. Viszont a többieknél nem tudom, hogy miként triggerelődik a Radical 6-nek a hatása, ami sajnos náluk Sigma és Fi kivételével nem az időutazás, hanem, bocsánat a kifejezésre, de ez az öngyilkos hajlam. És amivel úgy látják, hogy nincs menekvés. De most egy olyan emberünk sincs, azt mondanám inkább, aki meg akarná magát ölni és így átmenni a másolágra. Illetve mi ketten Fájjal most emlékszünk mindenre, úgy tűnik, de hát a többiek úgy nem tudják nyilván. De azt tetszett, az érdekes, hogy azt mondták, hogy hogy így nem találtak minket elég a régóta. Amúgy azon gondolkodom őszintén, hogy vajon az lenne a jobb, hogyha csak így összefoglalgatnám továbbra is, hogy mi történt, akár stream elején is, vagy inkább csak foglalom össze magamtól, illetve így pár szó után, vagy inkább fordítsak én is úgy, mint az oklamény. Ti mit mondanátok? Ember alak, jól van, kösz. Tanulok ma is valamit. What am I? Chopped liver? Ez igen. Back among the conscious and not psychotic, huh? Yeah, thanks. Grandpa told me what you did. Thanks for finding the medicine for us. No problem. All in a day's work. Although I wouldn't mind with a swimsuit action. Oh no. Really grabbing at straws here, aren't you? Hey, I wasn't talking to Quark. Annak bajok Sigmánál. That was an offer from Alice.
Ja, Forelis, ajajaj. Not really my point. Oh, whatever. Forget about that. Now that you guys are awake, all we gotta do is open the number 9 door. What are you talking about? Look at your bracelet. Oh, a 10 pont? Az igen. I have 10 BP. I've got 15 BP. That means I got 6 more points while I was out. But how? You've been asleep for more than 2 hours. We've played the AB game 3 times. 3 times. Yes. Of course, the color and group assignments were shuffled around each time. But no matter who voted, everyone chose ally. Az szép, hogyha mindenki a light választ, akkor mindenki ki tud jutni innen. Aha, érdekes, érdekes. Orvosi latin nyílsz, papíroztam minden. Wow. A görögök amúgy tényleg tudtak valami. And now all of us have enough to leave. Mindenki kiszikhat, kivéve Dio, remélem Dio itt marad. Hova kell, úgy érzem, lesz még dilemma. I was stunned. How has everyone cooperated long enough to raise all of our BP past 9? Was it because Akane hasn't been killed? Without a death to start things off, maybe we'd been less suspicious of one another. Or could the bombs have had something to do with it? We'd all joined forces against Dio, and Fi and I had been able to disarm all of them. All of us had banded together against a common enemy and overcome a tremendous threat. Perhaps that had strengthened our bond. Which I had to admit would be somewhat ironic. Tudnak valamit? Ja. Jó, hát... Lehet egyszer lesz egy Gen Z gyroszabor. After all, Dio had planted bombs that forced us all to work together against him. This must have been what Akane was talking about. Haven't I told you? Death was unavoidable. Sacrifices had to be made for the sake of the project. Come on, let's go! Let's open the door and get out of here! Wait. What about him? Jaj, ne! Ne most a játékot, te görcs! Végre egybe vannak az erőink, végre ki tudnak jutni erre Sigma. What about him? Istenem. Hát ő maradjon itt. After some discussion, we decided to leave Dio behind. Nagyon helyes. Alice was the only holdout. She'd complained about wanting to take him back to her superiors, but after I mentioned they'd come back to investigate after we escaped and dealt with Dio, then she reluctantly complied. Alright, let's get going. Menjünk már, ne húzzuk az időt. Ha nagyon elhúzzuk az időt, mondjuk akkor lesz egy olyan 2 órás stream, vagy 2,5, de ha nem húzzuk el az időt, akkor is lehet, hogy lesz ennyi. De akkor legalább kijutunk. Everybody ready? I'm gonna open it. Yes, just get on with it. Jó van, már everyone has swallowed and nodded. I grabbed the lever and pulled it down. Ja, persze, hát nem is ezt mondom. Nyilván úgy fordítom, ahogy nekem jön, de most nyilván nem fogok abba belekötni, úristen, szóval amit mondom, azt se úgy érezte, hogy úristen, azt én jól alakunak tudom, és nem. Tehát, hogy úgy fordítottam, úgy... The number 9 de az door valahogy jobban is has vágott been szerintem. opened. It will remain open for 9 seconds. Nem mondod. Alright everybody, let's move. Na, végre kijutottunk, gyerekek, végre. Hát nem, előtte listázni kell. I didn't need to tell them twice. The room inside was clearly a loading elevator. It looked sort of like a large plate on top of a huge pedestal.
You enter the center of the plate and turn around. Number 9 doors too wide open. 2, 1, 0. The number. Jó van, a lényeg, hogy bezárul és nem fog kinyílni ez az ajtó. Ekkor nem is szent, mert végre a teljes csapat kivétel eljut a túloldalon van. Ment itt. Oldalon. Már nem is enged a játék kattintani, vagy legalábbis most ide. The number 9 door has closed. This ends the nonary game. Thank you for your participation. As the game is over, all doors other than the number 9 door Végre a másik have been oldalról halljuk, most unlocked. azért hagyom csak a szöveget. Looks like we did it. Yes, we should keep moving. Na nézzük. Beyond the door was a wide hallway that ended in a very solid wall. To the left we found a very similar looking door. Push it open and then... The pressure exchange chamber. You know what this place is? Yeah, sort of. This whole facility is pressurized apparently. I think the idea is to keep the air outside and consequently the virus from getting inside, ami szerintem egy nagyon vicces állítás, mert amúgy tényleg ez lenne ennek a low pressure environmentnek a feladata, de ugye hozzájön az a probléma, hogy amúgy Akane az előző streamben mondott nekünk egy olyat, hogy direkt szabadította ránk a vírust, és szerintem ez alatt nem csak Fire-ra meg Sigmára gondolt. Mindenki fertőzött, aki itt van. Én úgy vettem le, ez a saját interpretációm, aztán lehet, hogy félrement nálam az info. De hát nem baj, annyi baj legyen. Na nézzük még mi van itt. That means that if we want to go out, we have to decompress so we can match the outside air pressure. This room here is where you prepare for going into the actual pressure exchange room. You see all those suits on the way? I figure we need to put those on and head to the decompression room downstairs. Whoa! Hold on a minute! Ja. De én tudom, hogy miről beszélsz, arra mondtam azt, hogy nyilván tudom, hogy hogyan fordítom, szóval ez nekem nem téma, mert nyilván, hogyha látok valami görög kifejezést, fel mondjuk egy játékon belül, ez egy tény, hogy úgy fogom fordítani, ahogy jön, és end of story. Amúgy sejtem, hogy nem tudsz mindent test alatt fordítani. Mondjuk, nem tudom. Érdekes lenne, hogyha csak így egy ilyen automata fordító lenne belénk interpretálva, akkor milyen könnyen megértenénk egymást, amúgy nem? Meg még a görögöt is így egyből. You're saying the air outside is full of that horrible virus? Yeah, that's what it seems like. Of course, according to Akane, we were all... és itt mondja is, we were all already infected, but with radical 6. Yeah? De várjatok, ezt hadd kezdjem újra. Of course, according to Akane, we were all already infected with radical 6.
So the whole room seemed a little pointless. Why? How did all this happen? Did they? No, that's not possible. We've come this far. We can't turn back now. We can turn Let's go outside. There's no way to know what's really going on until we do. All right. No one else objected. We all donned the protective suits and headed downstairs to the decompression room. Hát akkor végre nem kell puzzlezni, itt menjünk ki. As soon as we were all inside, the process began. Through my helmet I could hear the soft hiss of air being sucked out of the room. We stood there for several minutes waiting for the process to finish. At least it did, and we heard the door begin to open. Nagyon jó! Magától megy a játék szinte, nem? Beyond it was another decompression chamber. We repeated the process 2 more times before we reached the final door and opened it. Na nézzük, mi van odakint. Ha! Sivatag. Ki hitte volna. The dead, blank landscape wasn't a surprise for me. I'd seen it before in another timeline. The others hadn't, however, and although I couldn't see their faces through the visors of their helmets, I heard more than a few gasps over the radio. Nagyon jó, hogy tudsz olvasni, meg tudod az APC-t. Fú. Én az olasznál tudtam, most már annyira nem merem használnom, de majd kéne gyakorolni, nem kéne kikapni az tudást. For a few long moments we just stood there, astonished. Where the hell are we? The desert, I guess? Csináljunk még egy mentést, jó? Biztosan mutatunk. 26-os a miénk. I figured that out. I mean, which one? I don't know, but I think I know what day it is. Hmm? Look at the moon. It's red, right? That means today's the total lunar eclipse. Upika. So? Remember the astronomy magazine in the lounge? Well, the next eclipse like this was gonna be on December 31st, 2028. Jé, 2028-ban járunk december 31-én. So, Mindjárt új év. Wait a minute. Let me get this straight. Are you suggesting we were sleeping for a week after we were abducted? I think so. Wherever we were must have been far away from any city. The air was clearer than I'd ever seen it. And the stars. The sky was full of them. More stars than I'd ever seen in my life. I could even spot the hazy arm of the Milky Way. Nagyon jó. De szeretem. Szép ez a leírás. Leélem magam. Egyébként a side note, aki Magyarországon él, de szerintem az is, aki külföldön elcsípheti a teli holdat. Nem hiszem, hogy más országból nagyon-nagyon másként látszódna. Nálunk mikor kezdődik Magyarországon? Talán egy olyan... Hát, este 7-8 magasságában, de lehet, hogy a később kinéztek, akkor a legjobb. Egy olyan 21 órától javasolnám amúgy a csillaglesést. Vettem elég Nietzsche hobbi, de ha bárki esetleg olyan visszanéző, aki ezzel foglalkozik, hát akkor hajrá! But the most striking feature was the moon. Ó, hát persze. Sigma is tudja. Holdat kell ma nézni. It was blood red and massive. Much bigger, in fact, than I remembered it being. Then, as I watched, a black spot began to move across its surface. Na mi van? Meteorbecsapódás? It was hard to see details, but it looked circular. The spot continued to move across the moon, heading for the right edge. Ja, gondolom ez nem holdfogyatkozás. The moon. Azt mondja, what's that?
The moon. Well, the moon's shadow, actually. The moon's shadow. Na jaja. Tény, hát nem véletlen vagyok szőke. Legalábbis legbelül, mélyen. A szívemmel. Haha. Ki. Amúgy igen. Olasz. I frowned. That didn't make any sense. Jó, hát Sigmának nem való az asztrológia, de nem mondjátok meg neki. Zero told me to stay quiet. I think he was worried I'd spill the beans on his operation. He said if I didn't toe the line, he wouldn't just kill me. He'd kill Quark too. And I agreed, like an idiot. And brought Quark with me. Just so I could see her. Such an idiot. So, that being the case, might as well start with this. I meant what I said before. That up there is the moon's shadow. What the hell are you saying? Think about it. If that's the moon's shadow, then what's it falling on? Amúgy mondasz valamit, mert ugye... Mikor a hold... fogyatkozást néztem volna pont, akkor mi Magyarországról marhára nem láttuk. Láttam úgy látni, de nagyon-nagyon halványon. És más pontjai az országnak ugye ugyanúgy hol tisztábban, hol jobban, hát mi... vagy hát én legalábbis... Hát... a végét sikerült elkapnom. Egy pár ismerős volt, aki viszont nagyon tisztán elkap, tehát az ő képeiket néztem, és azon éltem meg, hogy wow, holdfogyatkozás! De durva. Meg nem tudod, mi zavar össze? A teleszkópom. Van egy Bresser Venus 76 Várj, mindjárt megmondom a típusát, egy fél pillanathoz ki kell, hogy lépjek a játékból, de csak így átkattintottam, ne jegyetek meg. Bresser Venus 76/100. Azt hiszem. És ezzel a távcsővel, ez a newtoni távcső, mint megtanultam, fordítva látod a legtöbb dolgot, és ugye ez amúgy tök érdekes és összezavaró, hiszen ugye az űrből nyilván nincs olyan, hogy fent meg le. Mondjuk erősen a Földhöz mérten, fordítva látod a newtoni teleszkóppal is a legtöbb dolgot. Még keresem egyébként. Biztos, ami biztos. Igen, Bresser 76/100. Venus. Az a tervem, hogy valamikor majd rárakom a napfiltert, és akkor megpróbálok napba is belenézni. Már jó állapotban van, de egyelőre még nem mertem. Mert nem akarom azt, hogy ha valami belúsul el, akkor a szememnek így nyekken. Nagyobb a félelem, mint az izgalom. Hát igen.
Gyakorolnom kéne még vele. De a holdlesés az már megy. Szóval a newtoni távcső az ugye mondtam, hogy csak igazából megfordítja a látóképedet. Hogyha szigorúan a föld szabályai szerinti irányokat nézed, hogy fent vagy lent. Azért hivatkozok a földre, mert nekem is nyilván az a legfixebb pontom, amire hivatkozni tudok, és egy ilyen statisztikát vagy értéket adni. Amúgy úgy működik ez a newtoni távcső, hogy amikor szemben állsz vele, akkor látsz egy ilyen kört, aminek vannak nyúlványai, és azok be vannak csavarozva, és a kör közepén egy kis tükörke van. Az a tükör a teleszkóp oldalán lévő lencsébe irányítja a fényt. És ez azért egy fontos info, mert amikor belenézzünk a távcsőbe, akkor látunk egy irgalmatlan nagy tükröt is a cső másik végén. Tehát bejut a fény a főtükörbe, onnan visszaverődik ebbe a másodlagos kisebb tükörkébe, és egy ilyen cikcakba visszaverik a fényt a szemlencsén keresztül a te szemedbe, és így látsz egy így fordított képet a holdról, a csillagokról, igazából mindenről, amire csak rá fordítod a csövet. És ez nekem nagyon-nagyon tetszik, mert a különböző milliméteres lencséivel különböző méretarányokba tudom így nézni az égi testeket, meg ha nagyon akarnám, akkor nem csak a holdat tudnám, meg így a csillagokat, hanem a különböző nebulákat, tehát ilyen csillagködöket. Amúgy nekem ez lenne a fő célom egyszer, hogy így csillagködöket nézni, meg távolabbi űrobjektumokat, például Saturnust szeretném jobban látni részleteiben. Egyelőre nekem csak egy fehér... Meg tudom mutatni itt a streamen belül is. Látjátok ezt a nagyon-nagyon pici elmosott kört, amire mutatok egére? Ja nem, mert hogy nem kattintottam vissza a játékba. Na, így fogtok húzót látni. Na, nekem pontosan így néz ki a Saturnus, vagy hogy legyen egy nagyobb képetek, kb. Így. Jelenleg egyetlen egy fehér kör, ami körül valami, mintha nyúlványt érzékelne az agyam, ugye az lenne a Saturnus gyűrűje. Ennyit látok jelenleg a Saturnusból. Kell majd egy nagyobb részletet mutató lencse, meg egy új kereső, amivel keresni tudok. Ugyanis a teleszkópomnak a tetején van egy vörös lézeres kereső. Úgy értsétek, hogy szó szerinti ilyen infravörös lézerrel kutat, bár talán lehet egy és ugyanaz. Red Dot Findernek hívják angolul, tehát azt esetleg segít. És ezt a lézert be tudom kapcsolni. Ha bekapcsolom, akkor rá tudom irányítani egy objektumra, legyen az mondjuk a hold. És hogyha jól van beállítva nekem ez a lézeres kereső, akkor ez segíti, hogy én egyből a holdat látom, nem pedig mellé, vagy jobbra, vagy fel alá nézek, pár centi eltérésen pont a holdra. Csak ez nekem most rosszalkodik, úgyhogy meg kell nézni. Ha nem tudom szétkapni, akkor ki kell cserélni, nem olcsó. Szeretnék egy jobbat, mint ami a gyári, mert a gyári szerintem borzalmas, azt már magánélmény. Úgyhogy ja, el vagyok teleszkópokkal, és egyelőre csak a Newtonit ismerem én is, egyébként van egy másik verziója a teleszkópoknak, de azzal én még nem... Ha találkoztam is, nem tudom elmagyarázni a működését, ugyanis nem tudom, hogy hogyan működik. Még ezt is egy... Várjatok, mikor lett teleszkópom? Mi az a durva, hogy talán egy hónapja? Nagyon durva. Basszus. Hónapja?
Mindegy, már augusztusban is lett volna, mindegy. Igen, aztán augusztus második felébe jött, mindegy. És hát azért kellett idő, hogy így beletömjek a működésé. Most már azért úgy azt mondom, hogy nagyon megy, de nagyjából megy. Na, de ennyit a teleszkópomról. Már tudjátok, elhúztam vele szót. Most már folytatjuk Tennek a magyarázatával. Ö, 20-30? Ő asztrofotós vagy mi? Wow. 20-30. Azért attól is függ, hogy milyen távcső nem, mert mondjuk azt, hogy nem olcsóak. Már ha magyar forintban nézem legalábbis. Magyar pénztárca, akkor nagyon-nagyon drágák. Úgyhogy igen, szerintem pár toll megőszült a szárnyaimon, mire összeállítottam azt, ami mellettem van. Itt szemezek vele, nem látjátok? Nem tudom megmutatni, de nagyon-nagyon szeretem, nagyon-nagyon szép. Lehet, hogy majd... Lehet, hogy majd egyszer lefotózom. Megpróbálkozom vele. Na, de visszatérve Tenére. Ten a mondandójára. If that's the moon's shadow, then what's falling on it? Oh, elmagyarázza, értem. Nem rossz. That's Earth? Yeah. It's not the red moon you get from a lunar eclipse. And again, this isn't a lunar eclipse. It's a solar eclipse. Anybody in the black spot down there is looking up at the moon, covering the sun. Nagyon szép. No way. If that's the Earth then, where the hell are we? The moon, of course. Mi bajod van? Holdra vagyunk száműzve. Az, ment habci. This is the lunar surface. We were just inside a moon base. Moon base? No way. Au. Hát nem is értem. Mi az, hogy a Holdon vagyunk, hallod? Eddig egy sivatagnak volt át, ez nekem is új info. Miért vagyunk a Holdon? Engem zavarna. Örülök neki, nagyon-nagyon szép. Vajon a Marianna-ároknál vagyunk, vagy Mária-ároknak hívják, vagy Mária kráter. Habbi csillagásznak kitöréseket is nézze innen. Szép, az szép. No way. No, you've got to be lying. How do you expect us to believe that? This can't be the moon. Yeah, that's pretty ridiculous. Besides, if this was the moon, how do you explain the gravity? The moon only has 1/6 of the Earth's gravity. So what's this? She picked up a rock and dropped it. See? That looked perfectly normal. Yes, it looked that way. Luna? You were right about the gravity in a way. I was one of the people who knew this wasn't Earth. Oh no. Well, I suppose I'm not people, if we're being honest, but... Excuse me? Please just listen. Alice, you were infected with Radical 6. Then we gave you the Excelivir, which cured you. The Radical 6 isn't completely gone, though. Some of its symptoms stick around for a while. What symptoms? Well, Radical 6 can slow down your brain's processing speed by the root of 1/6. It can take a while for your brain to get back up to speed. Every one of us has been infected. In other words, all of our brains have been processing information at a much lower speed. Aha, tehát hogy tényleg a Holdon vagyunk. If you evaluated the root of 1/6, you'll get a number close to 0.408. That means our brains are running at something slightly less than half speed. As you said before, the moon
moon's gravity is about 1/6 that of Earth's. Az amúgy tényleg menő. Osztrák határnál azért jól lehet látni ilyen szeget, meg tényleg, hogyha ilyen széles körű távcsőgyűjteménye van, meg jó fényképezőgépe, vagy lencséi, akkor ott tényleg jó képeket tud csinálni. Láttam valamikor a szociális médiában, direkt nem mondok platformot se, de így láttam, hogy valaki egy stégen áll, szó szerint egy stégen egy vízpart előtt, és olyan szép képeket lőtt, hogy így leesett az állam. Nem azt mondom, hogy hasonló volt, mert ez nyilván egy játék, meg rajzolt kép, de kb. Itt van egy ilyen sötétkékes, lilás felhő, valami olyasmi volt a kiinduló szín, és mindenféle gyönyörű szín volt benne, meg nagyon-nagyon szép csillagok. És így néztem, hogy úristen, ez valódi, és elképesztően szép volt. Látszott benne azért persze a stég is, tehát itt volt a stég, itt a teleszkóp, és fölötte meg így a csillagos ég, na az tetszett. Jól van, túl sok a tudományos beszéd, de azért szeretnénk téged. Since the gravity is lower on the moon, that means the time increases. I guess that's a little technical. Let me give you an example. Say you drop an apple from a height of 4.9 meters. It will take approximately 1 second to hit the ground. On the moon, however, that time would be 1 second times √6, which would be approximately 2.45 seconds. I used 4.9 meters because it matches up with the acceleration of gravity nicely, but it could be anything. The gravity constant is, well, a constant. You could drop something from 10 centimeters or 10 meters and it would be the same. Does that make sense? So now we've established that on the moon, things fall √6 times slower than they do on Earth. That being the case, what would happen if someone's brain slowed down by √1/6? To them, 2.45 seconds would feel like 1 second. 4.9 seconds would feel like 2. But it's not hypothetical. That's what's been happening to every one of us. Wait, you're saying that's the reason we didn't notice the weaker gravity? Are you sure you didn't notice anything? Think back. Huh? You and Sigmund Phi said something about it in the lounge. About how you felt weird. It's kind of like my body isn't really mine. I'm sort of floating. Like that? It seemed insane, but what Moss said made sense. In fact, it explained why Phi apparently superhuman strength quite well. Miért tudott ilyen jól ugrani a Phi? Wait, this is crazy. That can't possibly be Earth out there. Pedig amúgy tényleg a Földnek néz ki, de erre nem is gondoltam. Look at it. I've seen photos of Earth and it's blue and green and beautiful. That thing is just red. Before we get into that, I should probably tell you something. This isn't New Year's Eve in 2028. Today is January 27th. Január 27 van, közel egy hónappal azután, hogy ez a magazinba 2028. december 31 volt. Ajajaj. Oké, megköszönöm. Akár amúgy Discord, hát várjál, nem akarok később menni. Elkötünk a szerverünkre, jó? Egy pillanat. Nem akarnálok olyan csatornára irányítani, ami rossz lehet. Na azt mondom, hogy a képek channelbe oszd meg őket, jó? A Discord szerverünkön, ha még benn vagy esetleg.
És akkor megpingelhetsz, ha gondolod. És akkor nekem már az is tökéletes igazából. Lehet egyszerűbb is, mint hogy most nekem küldözgetnéd. Mondjuk más is láthatja a munkáját. Én ezt javaslom így őszintével. És köszi, hogy gondolsz rám. Ó, visszakérdezett Sigma, hogy a 20... Hogy most 2029-ben járunk. Erre a no, az elég kétségbejtő. Don't tell me. 30? Still no. Then just what year is this? Tán tud valamit, na várjatok. Azt hiszem kell egy gyors pentés, már amit mondasz, biztos nem lesz szép. It's 74. 2074. 2074. 2074-be járunk, mikor kezdtük ezt a játékot? Akkor voltak a karakterek 2027-ben. Wow, Jézus. De akkor hadd számoljak egy kicsit. Bocsánat, tényleg itt kilépegettek. Ez azért van, mert a háttérben ilyenkor megnyitok mást. Na azt mondja, bocs, igen, ez nekem számológép kell, mert az agyam picit pöppet, így, hogy mondjam, kinyaffolt ettől az infótól, tehát azt mondja Ten, hogy 2074-ben 47 év telt el elvileg a karakterek idejében, mióta elrabolásra kerültek, mióta megpróbáltak kijutni. Oké, tehát tényleg úgymond a jövőbe járunk, de miért és hogy is? Nem, ennek sok magyarázata van. No. That's insane! That would mean we were abducted more than 45 years ago. I don't blame you if you don't believe me, but it's the truth. How can you be sure? It's not that hard. Quark and I left Earth on January 23rd, 2074. Wow. Solar eclipses are easy to predict. We've known that there'd be one on the 27th for a long time. That's just science. Nobody can change that. But why is the Earth red? That's a long story. About 45 years ago, on April 13th, 2029, there were 18 annihilation reactors operating in various parts of the world. 18! Ebből egy is elég ahhoz, hogy felrobbansz, akkor az nagy területet magával visz. On the 13th, all 18 of them went up, all at the same time. The explosion was about 180,000 times as powerful as the atom bomb they dropped on Hiroshima. Jó, te felhozott Hiroshimát? Ó, basszus, Jézus. De ez is, hogy 180 ezerszer erősebb volt, mint az a bomb, úristen. Még nem értem, hogy robbant vele egyszerre mind a 18 ilyen antimatter reactor. Ahhoz jól el kellett őket rontani. What? Why? I suppose it started a few months before that. The government had a test site for a future Mars mission out in the middle of Nevada. Na! Szóval gyakorlatilag megtanultuk, hogy a Holdon vagyunk. Megtanultuk, hogy a vírus miatt lelassult az egy reakciónk. Emiatt nem érzékelt el is hirtelen az, hogy ő tényleg nem a Földön van, hanem a Holdon. 2074-be járunk. Jó, kérem, Ten, folytassa. Ez a Dr. Bubó. Kérem, folytassa. On December 31st, 2028, there was an accident. Well, accident doesn't quite convey the right sense of the thing. The point is, Radical 6 claimed its first victims there, then escaped. Hoppá. Didn't take long for it to spread to the rest of the world. Like Luna explained, the virus slows your brain down.
Aha, tehát elterjedt a vírus egy tesztszájtról, tehát ez egy laborszökevény vírus, értem. Érdekes. But eventually, it also makes you kill yourself. Pretty soon, the bodies started to pile up. Bocs, ez valószínű sokkoló vagy undi lesz, úgyhogy bocs, én ezt tényleg nem tudom, hogy fogja felhozni a játék, de ez már most szörnyű nézni. Some people would take a dive off a building or shoot themselves in the head. You know, the classics. Ez elég hirtelen lett, nem beszélhetnénk tovább a Holdról. But for some it was poison, or fire, or asphyxiation, or the noose. Jó, akkor beszéljünk a teleszkópokról. Plenty of people jumped in front of trains or cars. Oh, please. Hogy beszéljünk a tűzről, csak ne erről fajta tűzről. One pilot on a passenger airline drove his plane into the ground. Jó, eszem teneszsüket. Most forms of transportation ground to a halt pretty fast. That meant food couldn't get distributed, and thousands of people who weren't even infected died from starvation. Everywhere you went, there were just piles of corpses, covered in flies and rats and crows. I don't know what hell's like, but I imagine it's a lot like that. Elég gyorsan eszkalálódott tényleg ez a Radical Six. Wow. After a while, people who managed to avoid getting infected started trying to get in touch with one another. They got a hold of some radios and organized a couple meetings. There was only one thing to discuss, of course. How could they get rid of Radical 6? The answer, they decided, was purification. They figured they could just roast the surface of the Earth and that'd kill the virus off for good. On April 13th in 2029, they put their plan into effect. Oh. Tehát akkor... That plan was to detonate all 18 annihilation reactors. Jézus. Now the truth is, that's mostly just rumor. Nobody really knows what happened. But I've got my own theories. I think that the bombers had already been infected. And when they died, they took billions with them. The ultimate if I die, you're coming with me gesture, I suppose. I'd bet you money they'd all lost it long before they got to the reactors. Killing most of the world, no matter how bad things had gotten, was not a sane plan, even if it wasn't directly responsible. Radical 6 killed most of the people on Earth. Anyway, why it happened isn't that important. Point is, it happened. You ever heard of nuclear winter? Well, that's basically what we got. The explosions threw a ton of crap up into the stratosphere, where it joined up with smoke and ash from all the fires. It blotted out the sun for 7 years. Plants withered and animals died by the millions. Wow. The few humans who were left banded together to survive. They were rough times. Eventually they were over, though. The sky cleared and the sun came back. Plants started blooming again, and the animals that hadn't died out completely began to reappear. Things weren't quite back to normal, though. It's been 45 years now, but there's still quite a bit of dust and ash in the air. That's what you're seeing. Aha. You know why a sunset's red? Well, this is the same thing. Blue and green light have short wavelengths, and they scatter when they run into debris in the air. Red light, on the other hand, has a longer wavelength, which means it'll get a lot farther when the air's dirty. So there you are. The Earth looks red because that's the only color of light that can make it through the atmosphere. I was speechless. What could I possibly say?
There was no reason for 10 to lie to us. So we were standing on the moon, looking at the Earth. It was 2074. But why? Why were we there? Why were we then? I was so lost in thought I barely noticed Fire's approach. Hey, Sigma, I think I figured something out. A window popped up on the inside of my helmet with a witch bear in the corner. She seemed to be using a circuit only we could hear. I figured out why there's an extra E. An extra E? Oh, you mean the graffiti? Yeah, the one on floor B. I think it's an anagram, just like on floor A. Memento mori. If the ninth lion ate the sun. What Anna say this time? God damn it, Sigma! Knock it off! Memento mori if the ninth lion ate the sun. Igen, mint hogy itt elírták volna, ugye úgy nézett ki itt a 9-es szám. If you rearrange the letters, you get the man on the moon rules the infinite time. The man on the moon rules the infinite time. Oh. See? You need 6 E's to get that. So they stuck an extra one in 9th. Aha. The man on the moon rules the infinite time. I think it's a message for us from Zero Senior and Akane. Remember what she was telling us? We created the AB project for one purpose. Infinite time? To transport the consciousnesses of 2 people into the past. Those 2 people are you, Sigma, and you, Phi. Szerintem ez elég mindfuck. So, what are you getting at? My God, you're slow. Meg vagyunk fertőződve egy vírussal, ami lelassítja a felfogás szerinted. You don't get it? They're saying we rule the infinite time. Aha. Infinite time. They weren't just talking about having us jump a couple hours. I think they're planning to send us back. Way back. Nagyon jó. Azt mond, hogy az öreg nyanya, aki megrendezte több karakternek az elrablását, lelki terrorizálását, megölését, az előhozott minket a jövőbe, hogy te nem magyarázza, hogy a Holdon vagyunk, hogy vissza tudjanak minket küldeni és megelőzni az összes természet katasztrófát, ami történt. Ugye nem ez lesz? Léci, mondd, hogy nem ez lesz! Kérlek! Mondjuk én itt el vagyok. Tehát én itt a Holdon otthon érzem magam. Nem én lennék a csillagok királynője, de na azért... Wait a minute. I think you think they're going to send us back 45 years? Yeah, I'd bet on it. Na jó, tudjátok mit? Én innen felálltam. Felállok és elmentem. Sziasztok! Stream is over. Mindjárt visszarepülök, jó? Várjatok. Így. Reméltem, hogy csak viccel, de nem viccel. So the ultimate purpose of the AB project is to send us back in time to that catastrophe 10 was talking about. I think so. That doesn't make sense though. De végre egy értelmes megfigyelés Simmától. That doesn't make sense. Nem mondod?
Hát nekem se, ez a bajom. Mindenben az értelmet keresem. I mean, we came from that same time period before it actually... So, why bring us here? And then send us back? Well, Akane should be able to tell us the rest. Oh no. Let's go pay her a visit. Nah, nem akarom hallani. Véljetek, még egy mentés. Még egy mentés. És igen, átírtam a legutolsót, biztos, amit tudni. Do you know where she is? I've got an idea. Come on, think. Remember what she said when she gave you the key? Tu fui ego eris. The grave! The one in the garden! Well, come on, what are you waiting for? Let's go. Ah, de jó. És visszaugrunk egy időt, vagy mi? We turn and ran back to the treasure exchange chamber. The others following close behind. What? What are you doing? Did you forget something? You're going to have a talk with somebody. You really need me to spell it out? The person behind all this. You mean Akane? What? I'll take that as a yes. Let me accompany you then. Honnan tudsz Akanéról? Mi történt ebben az időségben? Wait, why do you know about Akane? I'll tell you when we get there. Now, if you please. I'm coming with you. You folks just said the magic word. Hoppá. I'm going to then. So am I. Hey, is this Akane you're talking about? Yeah, you know her real well. Wait, you're not... You're serious? What the hell is going on? Shut up. Just shut up. Come if you want to. You don't need to do roka. Once we get there, Akane can explain everything. Ettől félek én is. Megint Akane áll a dolgok mögött, of course. With that we headed back through the airlock. Mert ugye, ha nem tiszta, a legelső játékban, ami a Zero Escape Man, a Night Person, Sign Doors. Abban is Akane állt a dolgok mögött, és ez ilyen úristen. Hát akkor menjünk vissza az időbe, vagy én nem tudom. Viszont az elvileg zárva van, akkor hogyan fogjuk kinyitni? Miért tudjuk kinyitni ezt az ajtót? Az elvileg lezárulja, már végig van a játékban, mi? Nem tudom, fura. Összezavar, miért tudjuk kinyitni? De jó. Ah, clever. The number 9 door on floor A is shut forever once the game ends. Assuming Zero Jr. was telling the truth, of course. But the door on floor B... Yeah. Thought we might be able to take the lift to it. And it looks like I was right. Any idea where Akane might be? Yeah, the grave. You mean the grave in the garden? Kedves Kay, hogyan fér bele ebbe a ruhába? Nem tudom. Azt mondj, miért van rajta? Annyit tudunk a karakter, hogy szereti néha a robotnak átszázni magát, és robotnak öltözni, de hát régen is így ábrázolták, szóval nem tudjuk meg soha, hogy miért ilyen robotszerű ruha van rajta. Don't worry. I don't think she's buried there or anything. Chances are she's alive. Just in the grave. Anyway, let's move to the garden. To the infinity and beyond, mondta a Toy Story egyik főszereplője.
Beznak hívták, azt hiszem. Na, kíváncsi leszek, hogy most egy hologram lesz a sírban, vagy egy hologram lesz a sírban. Is Akane really under here? I think so. What should we do? Are we gonna dig her out? Azt kéne már csak, hogy kiássuk. No, I don't think we have to do anything like that. You see the key in the grave? If I just insert this here, I put a key of my ankle and fitted it into the hole. I twisted it to the right until I heard something unlock. With a quiet grinding, the grave began to shift. Wow. Ja, hogy egy podban van. What is this? It doesn't look like a coffin. Yeah, it's a treatment pod. Oh my god. It is, isn't it? The glass of the cover had frosted over, making it opaque. We couldn't see who or what was in it. Igen. Let's see what's inside. Nem is tudom. She grabbed the hold of the lever on the side of the pod. No good. I think it's locked. What? Treatment pod TP00. Stage 1. Defrosting complete. Az az érdekes, hogy 1-től 4-ig voltak számozva a treatment podok is, vagy 3-ig, aztán 1-től 3-ig, és ezt meg nullásnak hívják. Milyen kreatív, mint zero. Na mindegy, érdekes. Stage 2 will be complete in 10 minutes. Once stage 2 is complete, the lock will automatically disengage. Right. Cold sleep. What? These pods can put people into cold sleep. It uses something called KSE. CAS to freeze human bodies without destroying their cells. So, Ms. Akane's like an ice cube? Then we gotta wait till she melts? Yeah. So how about you tell us your story while we wait, Kay? Ó, erre kíváncsi leszek, csak előtte becsukom az ablakomat, jó? Egy fél pillanatot kérek. Furák ezek a mechanikus kaporsók amúgy. Igen, tudom, mechanikus kaporsónak csúfolom, mert kb. Az. Kisgyereknek a reakcióit bírom. Ez azt jelenti, hogy ő most egy jégkocka? Aha. És ki fog olvadni? Aha. Istenem. Azt mondanám, hogy még egy óráig viszem a streamet, aztán lenyomom, és azért, mert lesz még majd dolgom, egy picike, de ettől független szem Kaynek a sztoria izgalmas lesz. Én legalábbis furcsának tartom, hogy miért visel robotruhát, meg ilyenek, nem vagytok egyedül. Specifically, why do you know Akane? I remembered. What do you remember? Everything. I was born and raised in this facility. It's called Rhizome 9. A rhizome is an underground plant stem that spreads by sending out roots. Kind of makes sense, doesn't it? This facility is a little like a rhizome. Supposedly, that's why they call these installations that. The number comes from the facility's number.
There are 54 rhizomes on the moon, and this is the 9th one. 44 ilyen rajzom van. Aha, érdekes. Well, I suppose the other ones don't really matter to you, do they? In any event, I grew up here with Akane and Zero Senior. Jó, hogy te ismerted Zero Senior-t is? Ó, basszus. Ki lehet ő? I watched them create the AB project. The AB project? Yes. Its purpose is to send Phi and Sigma, or their consciousnesses at least, to the past. Back 45 years. Right? Yes. So, you want us to change history, huh? Go back and keep Radical 6 from getting out, and stop the reactors from exploding. Hú, hát ez kicsit furán jött ki, de aztán értem, mi gondolsz. That's our mission? Well, not exactly. What do you mean? It's true that the ultimate goal of the project is to keep Radical 6 from spreading to the general population. But even if you do make it back, you won't be able to do much. By now, it's already too late. Too late? What do you mean? Let me begin at the beginning. What do you mean? Te annyiszor fogja megkérdezni Sigma, hogy tényleg ez lesz kb. Az egésznek a konklúziója, hogy what do you mean? You might be thinking that Zero Senior and Akane were the ones who created all this. Hát már ők kreálták, igen. But that's not entirely correct. They only followed the histories they'd already seen. Tehát úgy működik ez az egész, hogy visszajöttünk a B épületnek a 9-es ajtaján keresztül a kertbe, hogy találjunk egy fagyasztóládát, ami igazából egy nagyon jó masona, csak én darabolom le egész súnyan a szót, és gúnyolom hűtőládának. Azért, hogy most hallgassunk egy robotnak öltözött embert dumálni arról, hogy milyen nagy flash-e volt a csajnak, meg a pasinak is, akik aztán visszaküldtek minket a múltba, hogy aztán a jövőbe jöhessünk. Ez a játék összefoglalója. Na, egyébként... Sejtek akkor már valamit, nem tudom, hogy sejtetek-e, így Zero Senior kapcsán bármit, ha nem, annak csak örülök. De ezen rá fog minket vezetni a játék, hogy ez az ember ki. Ténylegesen. It was the only choice they had. Nothing less than the future of mankind is at stake. We need the two of you to jump through timelines while maintaining your memories. And that is why you had to play the AB game, and why the chromatic doors were necessary. By forcing multiple options, you could make numerous jumps. We speculated that jumping more would strengthen your memories. The puzzles were also there for a purpose. Some theories hold that a moment of insight when you solve a puzzle strengthens your connection to the fourth dimension. That was the reason for the puzzles. Ennyire, hogyha puzzle-öznék én is bármilyen formában, akkor már ideutazó lennék, hát. Your infection with Radical 6 was also a vital part of our plan. By slowing down your brain's processing speed, we can store your potential. With that energy stored up, we just had to provide a life or death situation to launch your consciousness into the fourth dimension. Időjárásról is így szokott két öreg ember beszélni. We just had to provide a little life or death situation. You know, it's a sunny day, isn't it? De esküszöm kb. Ezt élem meg és ezen. Várjátok, odébb rakom picit magamat. Belelógok a szövegbe. Várjátok, így. Így talán jó lesz. Like a bullet from a slingshot. Wait,
Hold on just a minute here. You keep talking about Sigma and Phi, but what about the rest of us? Why did you bring us here? That's simple. In earlier histories, you were all here in Rhizome 9. We needed you here to accurately replicate those histories. Although I suppose that's probably not a good enough explanation for you. In a sense, though, it is the truth. Our primary goal was to replicate history. The rest is... Yes, I suppose I should explain. Very well, I will try and do so in a way you can understand. First, Alice and Clover. They were abducted 45 years and 1 month ago, on December 22nd, 2028. The location is Earth, of course. More specifically, Los Angeles, California, correct? Yes. Yeah. After being kidnapped, your bodies were sent to a facility under Akane's direction. You were placed in treatment pods and immediately put into cold sleep. Wow. Őket mirelit húsként kezelték. 4 months later, you arrived at this facility. The date you finally arrived was April 14th, 2029. Oh, hello. Hello, Kamisu. Your trip from Earth to this facility was aboard a spaceship powered by an annihilation engine. Aha! Tényleg űrhajóval küldek ide minket, jó van. Following your arrival, your pods were placed in long-term storage. Does that make sense? Are you telling me we were sleeping in those pods here for 45 years? Yes, Ez igen. in preparation for this day. But why? What do you need us for? You are an Esper, aren't you, Clover? I mean that you are able to access the fourth dimension. Am I wrong? Did Akane tell you? In a manner of speaking. Igen, ezt kérdeztem, Mizu. Itt nem sok van. Már pihentem. Így kicsit takarítgattam, azt fogom amúgy majd stream után még folytatni. Meg pihenek. Ma lesz Magyarországon telihold. Úgyhogy én arra is készülök, hogy majd kimegyek este csillagelesni. Már várom. Már nagyon várom. De nem sietek sehova. Negyed hétig fogok viszont streamelni. Várjál, nem. Negyed 8-ig, bocs. As I've already explained, the purpose of this project is to send Sigma and Phi's consciousnesses to the past. Espers are able to sort of resonate with one another, which can amplify their power. You understand? And this is why we brought you here, Clover. What about me? We needed your help, Alice, to deactivate Dio's bombs. Huh? But I didn't do anything. But you did. In another history, you were able to perform a prime decomposition on the 25-digit integer that Dio left behind. Only you could do that sort of thing. Because of your feat of mathematics, we were about to determine that Dio had planted the bombs. De lány nem fog. Oh no. Then we were able to question him and get the password for the number 31. Finally, we used that information to stop the bomb in this timeline. Without your help, Alice, we would have been reduced to nothing more than so much space dust. This history exists because of your presence. Now, let me explain why we needed Tenmyoji and Quark. And Tenmyoji is simple. We needed you for the same reason we needed Clover. You are able to access the fourth dimension. Almost half a century ago, you used that ability to save a young girl, didn't you? Yeah, I did. We needed you to resonate with Sigma and Phi, so we brought you here. All it took was a messenger. Do you want to see Akane? If you do, come with me. I was a fool and fell for it. And you brought Quark with you. In fact, you insisted that he come. Yeah, I know. I guess you were worried about leaving me alone, huh? He kept saying he couldn't run off to the moon and leave me behind. I'm sorry, Quark. If I hadn't been so stupid and selfish, none of this would have happened to you. Ja, igen. Kiderült Nitro, hogy a Holdon vagyunk. A Holdon játszódik az egész játék.
Wow, és 2074-ben járunk a játékban. 45 évig aludtak a karakterek egy kezelőpodban, I never thought this would happen. egy ilyen dobozba, és aztán ki lettek olvasztva, elhelyezve a szobákba, és aztán azóta a sztorikákban. Can you ever forget? Oh, don't worry about it. Bocsi, can you ever forgive me? Ennek elég nagy bűnözete van, ahogy elnézem. I mean, I agreed to come with you. I thought the moon would be way more interesting than boring old Earth. What kid would turn that down? We didn't see the messenger after we got on the ship. It was on autopilot. As soon as we got in, it headed straight for the moon. During the trip, Zero told me to keep quiet once we got there. I don't remember anything after we landed. Then there was a bunch of that white smoke, and we passed out. And when I woke up, I was in the AB room. Now, Dio. His real name is Left, and he's the leader of a terrorist organization called the Myrmidons. He was ordered to come here. The Myrmidons are under the control of an organization called Free the Soul, which is in turn controlled by a man known as Brother. It was Brother who orchestrated the release of Radical 6 into the general population 45 years ago. Uh-huh. Do you remember what Phi mentioned earlier? The ultimate purpose of the AB project is to change history and keep Radical 6 from being released. If we succeed, that would be bad for Brother and his organization. Our success would prevent them from creating the ideal world they're working toward. That is why Brother sent Left, his trusted lieutenant, to this facility. They needed to stop the AB project. So, Dio was given two tasks. The first was to eliminate Akane, the architect of the AB project. The second was to join the AB game and win it. If Dio won the game, the AB project would not be completed, at least not in that timeline. In other words, in that world, the project would have been stopped. If things didn't go as planned, Dio was given a contingency plan. If you cannot murder Akane and win the game, destroy Rhizome 9, hence the bombs. Can I ask you something? Perhaps. How did Brother know about the AB project? He was also an Esper. És mindenki időutazó. Értem, akkor az a fa is egy időutazó, az a növény is egy időutazó, az a szikla ott egy időutazó, sőt még ezek a mélysejt alakú üveglapok is időutazók, nem? Az időutazókat hívják Espernek. Akik tudják kapcsolni magukat a negyedik dimenzióba, és a negyedik dimenzión keresztül időt ugrani. Okay. We can set Brother aside for now, though. May I proceed? No one objected. We were all curious. Excellent. That explains everyone, save two, Luna and myself. Sigma and Phi already know the truth about Luna. I don't believe I should reveal any more, however. I think it would be more appropriate if you could ask Luna yourselves at a later time. Would that be all right with you, Luna? Yes. That's okay. As for me, as I said before, I was born and raised here. The rest of you were brought to this facility, but I've never left. That makes me someone close to Zero Senior and Akane. Hey, I've been wondering, who is Zero Senior? Erre vagyok én is kíváncsi. You've already met him, Sigma. In another timeline. Yeah. Well, I saw a hologram. I still don't know who he is. Stage 2 is complete. TP00 unlocking. It looks like it's finished. Shall we open the pod? Yeah, let's do it. All of us gathered around the pod. The glass was still covered with frost, hiding the contents. Okay, let's get started then. Ready?
Fine laid her hand on the lever and looked around at us. I swallowed. Yeah. Anytime. All right. Here we go. 3, 2, 1. Az miért Sigma? Azt mondja, hogy what? Hát én is azt mondom, hogy miért nézünk magunkra egy podban. Suddenly, my head was full of memories from other timelines. I'd seen something like this before. The warehouse of floor B. In front of the wide door. Kay was lying in front of me. I grabbed his mask and I saw my own face. I'd never figured out who he really was. Why was there a man with my face underneath Kay's armor? It didn't make sense. After I'd seen him, I was injected with tuberculin, and that was the end of that. But wait, the person in the pod was the same person I'd seen on the floor of the warehouse. Who was wearing Kay's armor? You finally noticed. Didn't I tell you? You won't be alone. I will be at your side, watching over you. No. Oh my god, you're... Yes, I am. Milyen magasabb beszélgetések, mindegy. Akane Korashiki. Milyen szép, hirtelen levetkőzős bűvésztrükk, hogy én most ruhát váltok, és egyszer egy csávó van a ruha alatt, most egy nő. Wow, ilyen. Egyre mindfuck-up az egész. Na jó, abba hagyom a ugyanadást, ezt elkülönítani. It's you! June! I mean, Akane, from... But you're old. Yes, that's correct. I haven't spoken to you in a very long time, Clover. Or you, Junpei. Mi? Hogy kerül ide Junpei? Mi bajod van? Junpei? Akane. A ten az Junpei? Én azt hittem, hogy Zero Senior Junpei. Mi? Ez Jun? Ez ment a Junpei? Ne. Fú, ne. Miért ilyen a játék? Long time no see. A Clover itt tényleg szívrohamot kapott. A Junpeit meg a Akanét kereste ez a kislány. Erre itt van mind a kettő megaszalódva, megöregedve, időket utazva, nem tudom. Fúristen, az amit tetszik. I could barely hear what they were saying. My mind was still reeling. It felt like all the air had been knocked out of me, and it was all I could do not to collapse right then and there. When? How long? Do you remember when the two of you saved me in the warehouse? Once you saved me, you went back to your future. Well, your minds did at least. I carried your bodies to the 3rd AB room and then took Dio's to the 5th. After that, I went into the 1st room and borrowed Kay's armor. So by the time you and Clover came out, you'd already... Nem. Yes. Wait. That doesn't make any sense. They'll kill you, and then Luna took your body to the 6th room. It couldn't have been in Kay's armor. No, it was me. In this timeline, at least. In this one,
I wasn't murdered by Dio. Majd nekem is ez lesz a kifogásom, hogyha mondjuk most próbálok valami nagyon jó példát találni. Mondjuk, hogyha tegyük fel, hogy most rögtön nem Zero Escape Virtue's Last Rewardot streamelnék, hanem egy hozzám abszolút nem illő játékot, mondjuk egy Valorantot, akkor én is mondhatnám azt, hogy hát ez nem logikus, hiszen én, mint Grace, nem a Valorantot szoktam streamelni. Oh, well, it was me in that timeline. But I am me now in this timeline at least. Értek? Egyre jobban felhúzom magam amúgy. Azon, hogy milyen könnyen dodge-olják az egyenes válaszadást a karakterekhez, hogy well, in this timeline at least. De folytasd! You two saved me. Valóban. Egy nagyon egyszerű kattintásos módszerrel. It's just like Schrödinger's cat. Your actions in the future decided who would be inside the armor in the past. What? No, that's not. Alright, what about the other history? The one where you weren't saved. What happens then? Who's wearing the armor? That's quite simple. The man in front of you. Him? That's correct. Whenever I'm not in the armor, he is. What about the memory loss? For my part, I confess that I lied. He, on the other hand, was telling the truth. Large doses of soporil can cause memory loss. I gave him a rather large dose. So, who is he? You've never seen him before? No. What about the rest of you? I have no idea who he is. I've never seen him before. Me either. Total stranger. Hey, come on. What you guys saying? Right here? Same face? Huh? Huh? Are you all right, Mr. Sigma? Did you hit your head or something? What? It didn't make any sense. Why didn't they recognize me? Sigma, your consciousness can jump through time. Ja, az, hogy miért nem ismertek fel engem. You can inhabit your body in the past or in the future. What does that mean? Don't you get it? You've jumped to the future. From 45 years ago. I looked around frantically. Upon I ran to it and threw myself down to my knees. Crawling on all fours, I approached the edge. My heart was hammering inside my chest. The cold sweat trickled down my spine. Calm down. Calm down.
I struggled to take deep breaths. Then slowly, I peered into the pond, looking for my reflection. Előre ugrottunk a jövőbe, és megöregedtünk. What? No, this can't be real. This face. It's your face, Dr. Sigma Climb. Mi bajod van? Although to the you that's behind it now, it's your face 45 years from now. Zero, the mastermind of the AB project. Azt mondod, hogy ez Sigma. Is you. What? No, that's not possible. That's bullshit. No. It's the truth. Fighting it isn't going to do you any good. Please, Doctor. I'm not a doctor. You will be. A pioneer in the field of genetic engineering. You're lying. No, I'm not. You created him. Well, I suppose I should say you are going to create him. Create? His name is Kyle Climb. Azt mondod, hogy Sigmának van egy fia. Your clone. Aha. Kyle-nak hívják, az ő Kay a neve. Okay. That is why he looks just like a younger version of yourself. 23 years ago, in the biolab here in Rhizome 9, you created Kyle. Well, I suppose for you, that's still in the future. Amúgy tudjátok, miért beszél így Akane hozzánk? Azért, mert nagyjából értem, hogy működik ez az időutazgatás dolog. De ez lenne totál elmagyarázni. A lényeg, hogy aki most Sigma testvével van, és akivel mi játszunk, ő még egy olyan tudat, egy olyan elme, egy olyan ember, aki még a múltban él. Ide-oda utazott az időbe, de ugye az időutazás soha nem volt, és nem is lesz egy olyan dolog, amit az agy fel tud fogni. És gyakorlatilag Sigmának az a baja, a sok időutazás mellett a tudata a múltban ragadt. Hiába van most egy érdekes jövőbeli idővonalba. Számára ez felfoghatatlan, mert ő még ott él, hogy ő nem lát ennyire messze a jövőbe, ő nem tudja ezt, amit Akane valószínűleg, ő nem tudja, hogy olyan klónokat hoz létre, ő nem tart még ott sem időben, sem szívben, sem lélekben, de a tudományos hátterében nem tudnék beleállni sajnos. Mindenesetre
Érdekes, nem tudtam, hogy Sigma klónozni is megtanul majd. When I said I was born and raised here, I was still pretending to be him. The gravity here is only 1/6 of Earth's. If nothing was done, the reduced gravity would cause his bones to be weaker than normal human ones. Ők megnézek valamit, vagy fél pillanat. Oké. Háttérben néztem meg a Discordot, hogy rendben van-e minden. Kösz! Már használom ő is. Értem a hydrate-tel, köszi szépen. Nem tudom, miről beszélsz. Én nem. Figyelj! Azt mondja, igen, ice coffee, pink latte hell kávé, strawberry white chocolate flavor. Nem tudom. Látod a tollakat a szárnyamon? Nagyon szépek és fehérek. Nem veszed be mi? Az amúgy az első. Előttet mosod, előtt ittam kávét. Ja. Tegnap volt ez, hogy háláztam. Ami nem szoktam tényleg ilyen 3-4-et meginni egy üzemben. Max 2-t, amúgy inkább kávézok. Most kellett. Kellett a muníció? Hát stream van. De érted? Mindjárt elküldöm, mire gondolok. Tessék, szópoén. Haha. But you prepared for that. Na, ezt felolvastam újra. The gravity here is only 1/6 of Earth's. If nothing was done, the reduced gravity would cause his bones to be weaker than normal human ones. But you prepared for that. You gave him that armor. Ever since he was born, he's lived inside of it. It kept his muscles and bones strong. He wasn't forced into it for the nonary game. He's been wearing it every day, all his life. But why would future me create a clone? He was to be your spare. If something happened to you before the project began, he would take your place. I mentioned before that the AB projects A and B stood for after and before. That isn't all they mean, though. The A also means anima, and the B means body. Anima is another word for the soul or the consciousness. Body is, well, exactly what it says on the tin. The past consciousness will go into the future body, and the future consciousness will go into the past body. They switch. Aha, hát ez történt itt is. Aha, jó. That was the chief goal of the project.
Azt hiszem, hogy sikerült, mert Sigma szerintem teljes idegösszeomlást kap. Hey, so the future person goes into the past person? Sigma, do you remember the note you found in the garden? You mean this, right? Yes. Hello, Ka. Ah, of course, it was you who investigated the garden in this timeline. Itt már tudnak a karakterek a timeline-okról. Yay! Yeah. Sigma, take a good look at this. Látom, betűket látok, meg káoszt. Ilyen nyilakat, egy arra mutat. Itt látok különböző kapukat, meg itt valami nyilat még. It's an illustration of the time jumps your consciousness is making. Ehe. Hát ez eddig jó szar. Olyan, mint amikor próbálsz vásárláskor kiigazodni, nem tudsz, azért mindent feljegyzel, és egy ilyen hős káosz lesz belőle. A is where everything began. Aha, az itt van pont, amit kitakar a szövegdoboz. December 25th, 2028. You inhaled the white smoke in your car and lost consciousness. From there, you jumped to B. January 25th, 2074. You woke up in one of the AB rooms in Rhizome 9. You are in your own body, but it is 67 years old. 67 years old, 79 éves Sigma alien. Your consciousness has jumped 45 years into the future. I believe that may explain why you didn't notice the reduced lunar gravity. Csütörtököt mondott, így van. Volt itt pár dolog, amiről lemaradtál sem, és csak negyed 8-ig fog most tartani a stream, de fú. The body you woke up in was much older. Normally, you would have noticed that your muscles were much weaker. In this case, however, the lower gravity balanced that out. Moving on. If you continue along this line, what happens next? You reach C, which is January 27th, 2074. That is today. Egyébként tényleg úgy néz ki, csak ilyen Cyberpunk Editionben, meg ilyen Zero Escape Editionben. Szombat van? A játékban? Miért lenne szombat? Vagy ja, hogyha előre megnézted a dátumokat, akkor ja, lehet. Elég nagy időugrásba dolgozik a játék, az terült ki, akkor elpróbálom magyarázni, hogy a játékos karaktereket beleértve Sigmát is elrabolták, bedobták a treatment padokba, ami tud ilyen cold sleepet, tehát bedobták egy ilyen fagyasztóágyba, befagyasztották a testüket egy olyan fagyasztó eljárással, ami nem rombolja a sejteket, aludtak 45 évet, 2028-tól kezdve, és 2074-ben játszódik ténylegesen a játék, január 27-ével. Ez egy érdekes magyarázata ugye a sci-fiben az időúrásnak. Hát, hogy étettó? Hát az úgy volt, hogy lefagyasztottak, és a nagy űrjáróval földre átdobtak minket a Holdra. És a Holdon játszódik a játék egy űrbázison belül. Valahogy így. És most jelenleg ezen az űrbázison vagyunk. Az egyik régi puzzle szobában, ami egy hátsó kert volt. És ott beszélgetünk a karakterekkel.
Whoa. Wait, what do you mean? Are you saying it's been 2 days since we woke up? 36 hours to be exact. 36 órája keltek fel a karakterek. Azt egyébként már nem lehet nagyon követni. Have you already forgotten? You were all infected with Radical 6. The virus slowed your brain down. Nem csak az agyunkat lassította le, a lelkünket és mindenünket is régóta. So yes, 36 hours of real time have passed. But to you, it only seemed like 14 hours and 40 minutes. Hát inkább úgy, mint 100 év. Now comes the important part. After this, your consciousness will return to the past. It will re-emerge at point D. És ez mit jelent? April 13th, 2029. You will return to your younger body. Nem baj, ha ezt kifotózom. Ez kezd nekem emelt szintű lenni. De bonyolult a negatívabb oldal. But that's the same day as the reactor explosions. Yes. That is why I said it will be too late. You will return to the past, but the events you would want to prevent will have already happened. The story does not end there, however. The line continues. After reaching point D, you will eventually return to B. But this time, you won't be jumping through time, or at least not at a rate faster than normal. Your consciousness will spend 45 years inhabiting the same body until you reach point B. Do you remember when B is, Sigma? 25. According to what you just told us, it's 36 hours ago. Correct. That was when the consciousness of the 22-year-old Sigma jumped into the body of 67-year-old Sigma. So where did the older version of you go when you took his body? Point A, December 25, 2028, the day all of this started. Yes, his consciousness will go back in time 45 years. For a period of time, he will inhabit your younger body. While your younger consciousness is elsewhere, he will be you in the past. But once that body reaches point D, my 20-year-old consciousness will come back to point C. Érdekes, kicsit fájtol a fejem. That's correct. When that happens, the older version of you will be ejected from your younger body and return to your body at C. So it's rotating? Rotating. I suppose you could put it that way. But look at this illustration closely. What if you take all these lines and untangle them? You get one single line. It may look complicated, but in truth, it's a single straight path. A single straight path! Elkezdtem valahol itt, aztán eljutok ide, majd innen ide, majd innen ide, aztán az egész egy ilyen fura földön túli keringő lesz, hogy mondjuk az ABC-s betűi nem sorrendben. És nem. Túl van bonyolítva, ez a probléma. With one exception. This line here, a point E, right? Ja igen, hogy itt ez nem egy egyenes vonal, hát mondjuk nem tudom, hogy több nem egyenes vonalat látok, de semmivel ne zavarjon senkit. Exactly. Point E
is December 31st, 2028, the day of the total eclipse. No. The day Radical 6 got out of the test facility. Yes. By now, you've likely figured it out on your own. Uh-huh. The purpose of the AB project was to get the consciousness of the 67-year-old Sigma from point B to point A. If we can do that, we can change what happened 45 years ago. Tehát akkor nem azt akarja se az Akane, se senki, hogy vissza menjünk a múltba, és a reaktorokat, amik felrobbantak, tönkretegyék a Földet, hanem azt, hogy állítsuk meg egy vírusnak a terjedését. Happy Roy? Ja, nem. Ez a játék. So, the old version of me will keep Radical 6 from getting out. By jumping into my 22-year-old body on New Year's Eve, 2028? Yes. Uh-huh. That is why this line could not be interrupted. In order for the 67-year-old version of you to reach point B, we first have to go through point D. In order to get to point D, we must jump from point C. Uh-huh. And for point C to happen, we had to recreate everything that happened in this facility. That is why we have faithfully retraced history up to this point, so that we might save humankind from destruction and undo the horrors of the last 45 years. Tell me one thing. What is that? You say that point C is January 27th, 2074, which is today. There's going to be a jump and I'll jump April 13th, 2029. Yes, that's right. But look, I'm still old. When is this jump supposed to happen? Very soon. Soon? Yes. And what's going to trigger it? We need potential energy stored to send your consciousness into the fourth dimension. Fortunately, we now have plenty of that. Thanks, ironically, to Radical 6. Tehát ez volt a fő kérdése Sigmának, nem az, hogy mi a fene ez az egész, miért tudós, miért lehet ő Zero Senior, hanem csak ez, hogy oké, mikor fogok ugrani legközelebb, nem sokára. All that remains is to launch your consciousness, like a bullet from a slingshot. How do you propose to do that? Didn't I tell you? A crisis. Csodálatos! Crisis jön! Ki hitte volna? A moment balanced between life and death. That can jumpstart your brain. What do you mean? You haven't figured it out. I mean this. Yeah, his knife? No sooner were the words out of my mouth. Akana jó bőrben mozog. Pont fájt akarja eltalálni. I screamed and I leaped forward towards them. Akana was already in motion, a knife diving towards Fai's chest. I was almost there. Na. Időt ugrunk megint. When I regained consciousness, I was on the floor. Oh. There was dual pain in my chest. Nagyon jó. Érdekes. I felt for a cut, but something was in the way.
It took me a moment to realize it was Akane's body lying on top of me. Ajaj. I twisted my neck to look around. Nearby was an old tombstone. On it was written a few words in Latin. Fui ego eris. What you are, I was. And what I am, you will be. A szemét ez a játék. Mi van? Mi? Ennyi? Hát csak nem ennyi. Te! 4:08-ig terveztem ezt a triát, nem mondod, hogy vége van? Én ezt nem hiszem el, nem. Jézus. Nem mondod. Fú. Amúgy ezt nem tudom elkattintani se. Hát jó, nem baj. Addig beszélek szerintem a játékélményről. Aztán meglátjuk, mit szeretne még tőlünk a játék. Szóval nekem amúgy tetszik a sztori, és szívesen belemennék részletekbe az időutazás kapcsán, de az a baj, hogy nekem ez tényleg túl lett bonyolítva, azért nem áll össze teljesen. Nem értem, hogy ténylegesen vége lesz-e itt a játéknak. Kicsit hirtelennek érződött itt a befejezés, úgyhogy majd azért mondom, hogy meglátjuk. A karakterek nekem szimpatikusak önmagukban, a puzzle-ök egyszerűek voltak néhol meg annyira agyrohasztóan túl lettek már komplikálva, hogy ugye főleg így a leges vége fele, mert tényleg elég sokat kellett ugye interneten keresgélnem. És úgy nézem a megoldás szimultán. Hát maguk a játékképek is szépek, tehát elég nagy helyen vagyunk, ezt jól bemutatta a játék. Szerintem az, hogy a Holdon vagyunk, az egy nagyon-nagyon jó csavar, az meglepett. Előtte azt hittem, hogy csak egy sivatagban vagyunk valahol a Földön. De ez az időutazás, ez nekem tényleg annyira tök szálon fut, és túl lett bonyolítva, hogy nekem ez már picit tényleg ilyen a cringe kategóriát simogatja, súrolja. File ending. A new destination has been added. Aha. Time after time. So files ending. Aha. Tehát ez volt az ő vége a játékban. Wow. Na jó, hát akkor... akkor még lesz hosszú egy út. Egyébként még lesz egy folytatás. Én úgy veszem ki. Jó van. Sejtettem, hogy nem ért még véget ez a játék. De már valószínű, hogy talán egy stream még és akkor vége lesz. Hogy miért nem lesz most hosszú stream, ugye mert általában ilyen 3 órákat szoktatok meg tőlem. Több oka van. És most erről beszélnék. Az egyik, hogy tényleg lesz most egy kis teendőm itt, és nem szeretném csak a stream-el húzni a napot, tényleg ne haragudjatok. De ígérem, hogy a kövit azt igyekszem 3 órára nyújtani. A másik, hogy kicsit húzni is szeretném az időt, nem fogom ezt titkolni. Nem rossz ból, abszolút. Ugye? Hello. Nem baj, örülök, hogy figyeltél ezt, remélem értetted is, mert boy. Egyébként tényleg nem semmi. Szóval, hogy közeledik a debütöm. Nem tudok neki továbbra sem még dátumot kitűzni, ez erősen a játék vége után lesz majd valamikor feltüntetve az ütemtervbe.
úgy fogjuk valahogy beírni, hogy rész is debut, vagy hasonló. De az még húzódni fog egy darabig. Egyrészt, ugye a játékot úgy lenne illendő végigvinni, hogy ez az avatar van még használatban. Ha egyből az újjal csatlakoztam volna be valahol a játék felén, azt szerintem furcsáltátok volna, és ez úgy nem lett volna logikus. A másik, hogy én még nem érzem teljesen magaménak azt a karaktert, ezért lehet, hogy egy-két változáson át fog esni. Ez nyilván attól függ, hogy akit megbíznék a kis simításokkal, az át tudja nézni, és mit válaszol. Meglátjuk, hogy alakul. Hogyha nagyon nem kapnék választ, amúgy még max annyi van nekem tervbe, hogy debüt helyett még ezzel az avatárral fogtok látni, ugye a Groundedba biztosan, ugye az lesz majd nem sokára, mindjárt az ütemtervre is rátérünk, és hát lehet, hogy felbukkanok majd egy olyan játékkal kicsit közbevágva a Zero Escape-nek, mint széria, ami ugye ilyen kis egyszerűbb, és akkor mindenképp értesíteni foglak titeket, vagy itt, vagy Discordon, hogyha már van hír az avatáromról, meg hogy nagyjából hogyan vagy mikor fog a debüt lefolyni. Debütre gondolkodom, hogy összeállítok valami kis anyagot, hogy így tényleg bemutassam a karaktert. Tervezek még kisebb dolgokat hozzá, mert nem pont magához az avatáromhoz, de így vele kapcsolatban, az mondjuk más témához ugye kell egy bizonyos anyag is azért, szóval mondjuk azt, hogy nem csak úgy az elembe fog hullani, ez mondjuk várható volt. A másik, hogy ez van összességében, nincs másikok, csak túlparagnál az agyam. A lényeg köz, hogy kitartok azért így mellettem is, megnéztek, sokat jelent. Ami a fordulatokat illeti, hogy arra is reagáljak, arra is szeretnék, tényleg zsenik voltak, tehát volt, hogy néztem, hogy ez így mi, de nem fogja fel az agyam. És sajnos ebbe, vagy hát igazából nem sajnos, de hogy mások felfogású vagyok, mint a maszeg, vagy a okami, nem állnak össze úgy a dolgok egyből, mint mondjuk nekik. Szóval ezen még meditálnom kell, és tényleg az lesz, hogy megpróbálok így spoilermentesen kb. Eddig a pontig, ahol ugye most abba hagyjuk, nézni egy összefoglalót, meg még előtte nézek egy Zero Escape 9 Hours, 9 Persons, 9 Doors összefoglalót is, hogy meglegyen a sztori. Meglátom, meddig jutok benne, próbálok jegyzetelni és felépíteni magamnak is egy támpontot, hogy lássam, hogy hova is megy ez a játék. Amúgy is szükség lesz majd rá, mikor is a harmadik utolsó részét viszem a játéknak. Na de nem fogom sokáig húzni már. Áttérnék amúgy az ütemtervre. Szerintem most ugye kis szünet lesz, tehát ott nem lesz stream. Aztán nyilván változhat, de most alapból így állunk. Csütörtökön négyünket fogjátok látni Okamival, Maszeggal, illetve a tiszteletbeli tagmunkalártóval. Grounded lesz este 8-tól magyar idő szerint. Pénteken a metrót fogja folytatni Okami. Metro lesz Light Redux-ot egész pontosan este 8-tól. Szombaton Kabó veszi át a stafétát. Egyébként miért nem csaptátok még le ezt a bogarat? Miért csak én csapkodom? Lepjétek meg! Csapjuk le mindannyian! Este 8-tól!
A szombaton. Vasárnap pedig a majom zárja ezt a csodálatos hetet. Este 8-tól a Kronosszal. Hát... Kíváncsi leszek, mit hoz ki belőle, bár esetleg többségében nem merek oda nézni. De a csetet amúgy figyelem, szóval figyelem. Meg titeket is. Na de, egy szó mint száz, köszi, hogy itt voltatok. Legyetek rosszak. Én Grace voltam. Hellóka!